Szia! Ebben a videóban megmutatom, hogy kell helyesen használni az Instantly Ageless-t. Az első és legfontosabb lépés, hogy mindig tiszta bőrre kell felvinni, és sminkmentes bőrön kell használni. Tehát, ha mindennapokban sminket használsz, akkor sminkelés előtt kell, hogy felvidd a krémet. A második lépésben egy nagyon picit nyomok ki a fiolából az ujjamra, így néz ki a fiola. Ebben a fiolában 2-3 alkalomra elegendő krém van, egy dobozban 25 darab fiola található, tehát 50-75 alkalomra elegendő krémet tartalmaz. Egy picit nyomok ki az ujjamra, tényleg nem kell sok, egy ennyit nyomtam ki. Ütögető mozdulatokkal szétütögetem a két ujjamon, és ugyanígy ütögető mozdulatokkal viszem föl arra a területre, amelyen éppen használni akarom. Én most a szemem alá fogom felvinni. Fontos, hogy miközben felvisztük a krémet, felfelé nézzünk, így jobban elérünk minden területet, és nyugodtan lehet használni teljesen föl a szempillák alá is. Alatti részem, akik például táskákat szeretnének eltüntetni a szemük alatt, nem csak ezen a kis pici területen lehet használni, hanem teljesen addig le lehet menni, ameddig a táskák érnek. Oldalt a szarkalábakat is el lehet tüntetni, illetve ezeket a kis pici vékony ráncokat. Akinek esetleg több van, szét kell húzni egy picit a bőrt, és úgy ütögetem bele. Természetesen lehet használni homlokráncoknál, a száj körüli ráncoknál, illetve ahol szeretnénk az arcon belül. Miután bekentem, egy legyező vagy a kezünk segítségével elkezdjük legyezni, hogy a krém minél hamarabb beszívódjon. Körülbelül felkenéstől 1,5-2 perc alatt fejti ki a hatását, attól függ, hogy mekkora és milyen területen használjuk. Azt tudni kell, hogy csak Európában kapható fiolában az Instantly Ageless, bárhol máshol úgynevezett zacskós változatban van. A zacskós változat ugyanannyi krémet tartalmaz, mint a fiolás doboz, annyi különbséggel, hogy a miénkben, az európaiban 25 darab fiola található, a zacskós változatban viszont 50 darab zacskó található. De mennyiségileg ugyanannyi a kettő. Én vékonyan vittem föl, túl sok mindent nem tudok eltüntetni, hál' Istennek, de miután megszáradt a krém, utána szépen érzékelhető lesz, sokkal simább a két oldal közötti különbség, sokkal simább, feszesebbnek érződik a bőr, úgyhogy mindenkinek ajánlom.